Sziasztok! Rajzoljunk együtt Valentin napi macit! Kezdjük a szemei megrajzolásával. Ez két ovális lesz egymás mellett. A kettő közé egy újabb ovális jön. Ebből húzunk egy vonalat lefelé. És az orra köré egy nagyobb oválist rajzolunk. Rajzoljuk meg a szemöldökét. Folytassuk a feje megrajzolásával. Majd itt lent egy kis helyet hagyjatok, mert ide egy szívecskét fogunk rajzolni neki. De addig egy két földkörrel megrajzoljuk a füleit. Most ide a fejéhez rajzoljuk meg a szívecske tetejét két görbe vonallal. Ezután megrajzoljuk a mancsait, úgy, hogy fogja a szívecskét. Így. És most fejezzük be a szív rajzolását. Végül rajzoljuk meg a lábait is. És most színezzük ki. Elkészültünk, ha tetszett, dobj egy lájkot és iratkozz fel. Rajzoljunk együtt legközelebb is. Sziasztok!